A hatékony munkavégzés érdekében nagyon-nagyon fontos, hogy a projekten résztvevő összes kollega mindig, minden esetben megkapja az összes lehetséges e-mailt. Fontos, hogy az alapbeállítás a Gmailben nem feltétlenül mindenkinél azonos. Ez jelentheti azt, hogy ha te válaszra kattintasz, akkor csak annak az embernek válaszolsz, aki eredetileg írta neked az e-mailt, viszont a többiek lemaradnak így a levelezésről. Át lehet állítani a Gmailt úgy, de más levelező rendszerekben is be lehet állítani azt, hogy mindenkinek válaszolj, akik rajta vannak a levelezésen. Én nagyon erősen javaslom, hogy célszerű ezt alapértelmezetten beállítani, úgy nem fogod elmulasztani azt, hogy mindenki, aki érintett a kérdésekben, azok rajta legyenek. Sokkal egyszerűbb adott esetben akár választ mindenkinek kiválasztani, és adott esetben azt, akit esetleg nem tartasz szükségesnek, hogy rajta legyen a levélen, azt pedig levenni. Úgyhogy azt szeretném kérni, hogy a munka folyamatossága és annak érdekében, hogy házon belül nálunk is minden információ meglegyen, mindenképpen minden a projektben résztvevő kollégát minden e-mailre tegyél rá, többek között engem is, mert hogyha engem is rajta tartasz, akkor én is látni fogom a történéseket, még akkor is, hogyha aktívan a napi szintű kommunikációban nem feltétlenül veszek részt. Szóval köszönöm, hogyha erre is figyelsz, és ezt a beállítást is szükség esetén elvégzed a saját fiókodban, vagy a saját leveleződben.